Megnyertük a bajnokságot, a foci VB-t. De mit számít az? A spanyol csapat nagy része ukrán paraszt. Erre varják gombot. Nem mond semmit. A muzsikát szelleme. Örökre bennünk él. Ó, a picsába. Úgy tűnik, meghajtott valami Fári. Ez baromi jó, he? Bocsi. Szolgálatára, szép hölgy, pont ahogy mondom. Na, mit szól? A halottaknak virág, és a virágnak egy kis trágyázás. Figyelje magát! Nincs más mondani valója! Van esetleg törlőkendője? Így is jó. Nekem jó a celofán is. Picinyem, mikor lesz a